Sziasztok, Garabella vagyok, a Gyógyszerésztudományi Kar nagykövete itt a Pécsi Egyetemisták magazinjánál. Ebben a videóban azok számára szeretnénk egy kis segítséget nyújtani, akik lakást szeretnének vásárolni, hogy abban tudjanak élni szeptembertől, amikor is elkezdik az egyetemi életüket. Tapasztalatból mondom, hogy nem lehet elég korán kezdeni a lakásnézést, úgyhogy remélem, hogy segítségetekre fog válni ez a videó. Segítségül hívtam Pintér Dávid ingatlan szakértőt, akivel Pécs városának különböző környékeit fogjuk most végigjárni, illetve elmesélni kicsit az előnyeit, hátrányait az ottani lakásnak. Szia Dávid, köszönöm szépen, hogy elfogadtad a meghívásunkat. Szia Bella, köszöntöm a nézőket is. Az első helyszínünk ugye Uránváros, itt az ikonikus 17 emeletes házat lehet látni mögöttünk. Mesélj picit az itteni lakhatási lehetőségekről nekünk. Hát mi azt tapasztaljuk a szakmában, illetve az ügyfeleim visszajelzése is az, hogy nagyon kedvelik Uránvárost, mert hogy nem az egyetemváros közelsége, nincs meg az a nagyon nagy nyüzsgés, viszont mégis minden nagyon gyorsan és könnyen elérhető, akár a buszközlekedés, akár hogyha a belvárosba szeretnénk bejutni, nagyon-nagyon könnyen elérhető, illetve az autós forgalom is sokkal mérsékeltebb, könnyebb a parkolási lehetőség. A lakások nagyon népszerűek, nagyon sok téglalakás kerül értékesítésre ezen a környéken, pont abból kifolyólag, mert ezek egy sokkal kedveltebb ingatlan típusok, talán még a mai napig is azt mondható, és befektetési szempontból is nagyon sokan keresik ezt a környéket. Milyen árkategóriában lehet itt válogatni? Hát én azt mondanám, hogy Uránváros nagyjából, ha Pécset nézzük az árkategóriákat, akkor ez egy középárkategória. Árérték arányban nagyon jó kis ingatlanok vannak. Nem egy belvárosi árszínvonal, és pont ezért sokan emellett döntenek, mert nem mindenki engedheti meg egy nagyon magas négyzetméter árban vásárolt ingatlant. Úgyhogy szeretik, kedvelik, én egy középszintet mondanék. Akik esetleg az új építésű lakásokat szeretnék vásárolni, azok itt találnak, vagy itt még annyira ezek a nagyon új építésű lakóparkok annyira nem népszerűek? Hát én azt mondanám, hogy üvöltve a Szigeti út az még majdnem, hogy egyetemváros és az Uránváros határa, úgyhogy a Szigeti úton nagyon sok új építésű projekt van, már lezajlott, illetve folyamatban van, azon a részen még lehet találni, de ebben az igazi uránvárosi millióben, amiben most vagyunk jelenleg, itt nem nagyon van. Itt inkább azt mondanám, hogy azok a régi, még nagyon jó állapotú tégla vagy panelházak a kedveltek, amiket megvásárolnak az emberek, amit akár azt mondom, hogy felújítanak, és egy jó kis lakást tudnak kialakítani. Milyen lehetőségei vannak annak, aki ide költözik? Itt gondolok a tömegközlekedésre egyrészt, az egyetemek mennyire elérhetőek innen, posta, bank, boltok, stb. Tehát ezekről kicsit tudnál nekünk mesélni? Hát a tömegközlekedés az elég kitűnő. Tehát, hogyha innen felszállunk, akár most innen is felszállunk egy buszra, akkor benn vagyunk a belvárosba tényleg pár perc alatt, nem nagyon kell átszállni, közvetlen buszjáratok vannak. Ezen kívül a szolgáltató egységek, posta, bank, spártól kezdve minden olyan bevásárlóközpont elérhető, akár itt a közelségében, vagy tényleg pár lépésre, ami a mindennapokhoz szükséges. Úgyhogy én azt gondolom, hogy aki még akár edzeni akar menni, annak is megvannak a lehetőségek csoportos edzéstől, de akár egy úszoda, vagy bármi itt van a közelben, és nem utolsó szempontból ugye nagyon közel vagyunk a buszpályaudvarhoz, az Uránvárosi buszpályaudvarhoz, ahonnan pedig vidékre is indulnak buszok, úgyhogy teljesen megoldható minden. Egyébként, ahogy én itt most jöttem Uránvárosba, én is tényleg azt látom, hogy kicsit ez a város a városban. Igen, van egy ilyen pici hangulata, tehát van egy ilyen kis szelektációja a városon belül is, ami amúgy tök jó, mert egy kicsit úgy érzed, hogy egy ilyen zárt térben vagy, de mégis ott van minden a közelben. Így van, abszolút én is ezt tapasztaltam. Igen, ezt mi is így gondoljuk. És akkor most Uránváros után következzen a következő állomásunk, ami nem más, mint az egyetemváros. És akkor itt is vagyunk a második helyszínünkön, az egyetemvárosban. Itt vagyunk jelenleg a Rókus sétányon, ez talán az egyik legikonikusabb helyszín. Ugye a TTK-ra, BTK-ra, AOK-ra és GTK-ra járókat nagyon ismerhetik, főleg a különböző kávézókról. Szóval ezt a helyszínt választottuk, hogy itt elmélkedjünk kicsit az egyetemvárosi lakásokról. Próbáljunk meg! Akkor itt is meg szeretném kérdezni, hogy milyen lakhatási lehetőségek vannak, milyen árkategóriában keresgélhetnek az ide érkezők, és itt is milyen lehetőségek vannak. Itt nyilván a tömegközlekedés a belváros szempontjából lehet lényeges, vagy ugye esetleg azoknak, akik közgázra vagy jogra járnak, mert azért innen az orvosi és társai azok hát pár lépés, tehát
Tehát itt inkább a szolgáltatások, boltok, ezekre lennénk kíváncsiak. Hát lakhatás szempontjából megint azt mondom, hogy elég nagy a lehetőségek tárháza. Nagyon sok kisméretű panellakás az, ami itt gazdára talál ebben az időszakban, főleg amikor így az egyetemi szezon, következő új szezonhoz közeledünk. Tehát azt tapasztaljuk mi is, hogy például a július-augusztusi időszak az mind olyan, amikor nagyon-nagyon sok vidékről ide érkező diáknak a szülei vásárolnak ingatlant, pont azért, hogy ne albérletbe kelljen lenni a gyermeknek, és befektetés szempontjából is egy hosszabb távon egy sokkal jobb konstrukció. Nagyon sok befektető vásárol ezen a részen, pont ebből kifolyólag, mert azért nem mindenkinek van meg a lehetőség arra, hogy saját lakás, így azért az egyetemisták körében, a külföldiek körében nagyon-nagyon kedvelt ez a rész. Pont azért, amit beszéltünk is, nagyon sokan járnak, nagyon sok külföldi jár például az AOK-ra, ebből kifolyólag itt ezen a környéken szeretnék megtalálni az otthonukat. A szolgáltatóiparból nagyon sok minden elérhető úgy szintén. Azt mondanám, hogy a boltoktól kezdve a kikapcsolódási, szórakozási lehetőségeken át, a bankokon keresztül nagyon-nagyon sok étterem kapott itt helyet. Ezeket nagyon kedvelik. A tömegközlekedés szempontjából igen, azoknak fontos az, hogy milyen buszok hova merrefele közlekednek, akik mondjuk a KTK felé orientálódnak, de nagyon sok diák vagy nagyon sok ember választja itt a biciklit vagy a sétát pont azért, mert hogy itt azért a parkolási lehetőség már egy picit bonyolultabb, viszont sokkal könnyebben elérhető minden, mint akár mondjuk egy távolabbi részének a városról. Ugye Uránvárosról tudjuk, hogy ott nem kell fizetni a parkolásért. Igen. Itt azért kell, hogy esetleg van lehetőség ilyen parkolóbérlet vásárlására. Igen, ezek milyen árkategóriák? Igen, ez egy kedvező, tehát ugye itt Pécsen két kategóriában van osztva a parkolási lehetőség, a parkolási zónák, ez a 2-es kategóriában, ez az olcsóbb kategória. Itt, aki itt lakik, ide van bejelentkezve, neki még kedvezőbb áron tud vásárolni havi szinten, vagy éves szinten, vagy féléves szinten bérletet, és azzal bárhol tud parkolni. Nem adott utcákra van felosztva, hanem zónára, ahogy mondtam is, úgyhogy ez még egy jó megoldás tud lenni. És főleg mondom, akik ide vannak bejelentkezve, állandó lakcím, vagy bármi egyéb, azoknak még kedvező. Azoknak, akik egyetemvárosi részre, vagy ebbe a zónába vannak bejelentkezve, vagy úgy alapból, hogyha van egy pécsi lakcím? Hát úgy van, hogy ha mondjuk én itt az XY utcában lakom, és ugye ez az utca ebbe a zónába tartozik, akkor én jogosult vagyok arra, hogy ezt a zónát kedvezményesen használjam, és akkor ezáltal erre a zónára tudok kedvezményesen vásárolni parkolóbérletet, nem az adott utcára, hanem a zónára. Köszönjük szépen, és hát akkor az egyetemváros után induljunk el egyre beljebb, következzen a belváros. És akkor itt is vagyunk a történelmi belvárosban, a Székesegyház előtt. Az itteni lakhatások előtt picit beszéljünk arról, hogy azért itt el kell különíteni a történelmi, illetve a sima belvárost, azért nyilván az árak szempontjából sem ugyanott vannak, erről mesélj nekünk picit. Hát igen, alapvetően ugye a történelmi belváros az a várfalon belüli résznek szoktuk mondani, tehát most akár azt mondom, hogy a Székesegyház már ugye történelmi belváros. Ez még egy kicsit kedveltebb rész, még mindenhez közelebbi rész, ebből kifolyólag talán azt lehet mondani, hogy a legmagasabbak itt az árak. A sima egyszerű belváros pedig ezen a falon kívüli részt takarja. Ott is ugye árfekvésben ez már egy magasabb árkategóriát jelent, mindenhez úgy szintén a közelség megvan, viszont mondjuk nem azt mondom, hogy 2 lépésre van a kedvenc pubom. Ami még ugye itt felmerült, hogy esetleg a belváros mellett szólhat az, hogy azért itt a szórakozási lehetőségek eléggé helyben vannak, gondoljunk csak a Káptalan kertre, vagy hát azért a Király utca is itt van pár lépésnyire. Nagyon népszerű mostanában, főleg a Káptalan kert az, ahol egyre több koncertet, egyre több rendezvényt szerveznek, ez a fiatalok körében nagyon népszerű, illetve hát elképesztő sok olyan szórakozási lehetőség van a diszkókon át, egy jó éttermen keresztül, egy tök jó kis pubba be lehet ülni egy péntek-szombat este, és tényleg azt mondom, hogy a közelben van minden további vendéglátóegység, szórakozási lehetőség, ezáltal ez a fiatalok körében nagyon kedvelt, de most azt látjuk már, hogy nem csak a fiatalok, hanem a turisták is egyre inkább ezeket a helyeket látogatják. Ha arról beszélgetünk, hogy bemegyünk egy péntek este a belvárosban, és a Király utcán végig az összes étterem tere van, ez is valamit elárul arról, hogy mit keresnek, vagy mit szeretnek az emberek.
Ami talán picit nehézkes lehet, és így felmerült bennem, az a parkolás. Tehát itt milyen parkolási lehetőségek vannak, illetve lehet-e olyan lakásokat vásárolni, amihez garázs vagy esetleg kocsi beállott, illetve hogy ezek milyen áron vannak, mert azért azt így lehet hallani, hogy azért itt is már milliós tételekről beszélhetünk. Bőségesen, tehát azt lehet mondani, hogy egy kocsi beálló, egy garázsvásárlási lehetőség, ha egyáltalán van, akkor azért ott egy kicsit ki kell nyitnunk a pénztárcánkat, arányaiban természetesen a lakás árához viszonyítva, de nagyon ritka, amikor eladják, tehát nagyon-nagyon ritkán lehet találni, egyre kevesebb olyan épület van, ahol még van bármi szabad. Tehát a parkolás ebből a szempontból nem egy egyszerű, ha csak simán azt nézzük, hogy behajtási övezet. Ugye főleg a történelmi belváros és a belvárosnak nagy része, az most már egy olyan behajtási övezetbe tartozik, ahova nem is lehet csak simán bemenni, vagy maximum azok a személyek, akik ott laknak, nekik van külön lehetőség arra, hogy vásároljanak ilyen behajtási engedélyt, hogy akár az ingatlanukat megközelítsék. Sima, egyszerű külsős autóval nem könnyű a megállás, ez itt a legdrágább zóna is, tehát én azt mondanám, hogy akik ezt a környéket szeretnék választani, azok inkább azok a személyeknek célszerű, akik arra gondolnak, hogy tömegközlekedéssel fognak járni, akik biciklire ülnek, vagy egy elektromos rollerre, vagy csak sétálni szeretnének, mert autóval nem a legkönnyebb itt. És az új építésű lakásokról beszéljünk kicsit itt is, hogy azért egyre inkább elkezdtek építeni, tehát van esély arra, hogy akár egy teljesen új építésű lakásban vásároljanak ingatlant. Van, mindenképp van rá lehetőség, főleg azt tapasztaljuk, hogy azokat a régi területeket, régi épületeket vásárolják meg a befektetők, a kivitelezők, amiket már nagyon régóta nem használnak, ezeket akkor lerombolják, és odaépítenek egy 4-6-8 lakásos társasházat. Ezek megint csak azt mondom, hogy népszerűek, nagyon gyorsan elkelnek, főleg a befektetői körbe már akár meg is vannak a konkrét vevők rá, de külsősként is bőségesen lehet találni, annyi, hogy ott azért egy picit jobban körbe kell néznünk, de lehet. És akkor következzen a legutolsó állomásunk, ami nem más, mint a Kertváros. És akkor megérkeztünk az utolsó helyszínünkre, a Kertvárosba. Azért a Kertvárosról lehet tudni, hogy itt aztán tényleg rengeteg lehetőség közül lehet választani, kezdve a 10 emeletesektől a téglalakásokig, és itt, ha jól tudom, akkor új építésű lakóparkokból is bőven lehet válogatni. Igen, tehát hogy azért itt is elég nagy a választási lehetőség. A 4 emeletesek egy nagyon kedvelt cél általában, nagyon sokan szeretik, de 10 emeletesekben is bőségesen van eladó ingatlan, amit elég gyorsan meg is vásárolnak az emberek. Leginkább panellakások vannak ezen a részen, sőt, téglalakás nem is igazán mondhatni, hogy itt az igazi kertvárosi részen található, és egyre több az új építési projekt. Tehát ahol most is vagyunk, itt is a közelben több új építési projekt van, ami nagyon közkedvelt. Itt milyen árfekvésre számíthatnak az eddig bejárt helyekhez képest? Hát az eddig bejárt helyekhez képest én azt mondanám, hogy talán ez azokhoz viszonyítva a legolcsóbb kategória, tehát ez egy uránvárosi árkategóriánál egy nagyon picit lejjebb van, akár négyzetméter árban is, ha nézzük, egy pár százalékos eltérés. Ez nem azt jelenti, hogy rosszabb környék, vagy nem arról van szó, hogy kevésbé népszerű, hanem egyszerűen az évek alatt így alakultak ki az árfekvések. Sokan azt gondolhatnák, hogy mivel Kertvárosban vagyunk, ezért az egyetemistáknak nem feltétlenül a legjobb, hiszen első gondolat az lehet, hogy hát innen mégis hogy a fenébe fogok bejutni a belvárosba, vagy az egyetemekhez, de azért említsük meg, hogy azért innen is a tömegközlekedés az eléggé jól megvan oldva. Bőségesen, nagyon-nagyon jó az infrastruktúra Kertvárosban is. Nagyon sok egyetemista most pont ezért már meri választani, mert nagyon könnyen elérhető a belváros. Tényleg egy buszra, pár megállóra elérhető, egy kedvezményes diákbérlettel, meg aztán végképp egy nagyon olcsó megoldás. Úgyhogy én azt gondolom, hogy talán ez régen egy kicsit jelentősebb volt, az, hogy az miatt nem vásároltak ezen a környéken. Most már ez nem gondolom, hogy bármennyire is kizáró ok lehet, pont azért, ahogy említetted te is, hogy az infrastruktúra nagyon jól ki van dolgozva. És itt a szórakozási lehetőségekkel mi a helyzet? Szórakozási lehetőségeket tekintve egy picit minimálisabb, azért nem egy belváros, nem egy uránvárosról beszélgetünk. Természetesen itt is vannak tök jó kis éttermek, tök jó kis beülős helyek, viszont azért azt mondanám, hogy az ember egy nagyobb társasági rendezvényt szeretne, akkor azért ott a belváros felé kell közelednünk. Ez lett volna tehát a mi kis roadshownk itt Pécsen belül a lakásvásárlásokkal kapcsolatban. Köszönjük, hogy velünk tartottatok, és reméljük, hogy hasznosnak találtátok ezt a videót. Mindenkinek nagyon jó kis keresgélést kívánunk, és nyugodtan
keressétek Dávidot, szerintem mondhatom ezt, Teljesen nyugodtan, hogy igen. amennyiben ilyen vásárlási szándékaitok vannak, nyugodtan keressétek és bátran írjatok neki, hiszen nagyon szívesen segít nektek. Tartsatok velünk a legközelebbi videóban is, hogyha tetszett a videó, akkor lájkoljátok, illetve kövessetek minket minden közösségi médiás felületünkön. Sziasztok! Sziasztok!